Aranyosi Ervin, a fiú és a szögek. Volt egyszer egy fiú, rossz szokással áldott. Mindig kötözködött, mindenkit megbántott. Mindent jobban tudott, mint a földön bárki. Hogy más meg ne bántson, nem tudta megállni. Folyton veszekedett, szinte sportból tette. Nem csoda, hogy ezért senki se szerette. Egy szép napon aztán így szólott az apja. A világ az orcságod igencsak unhatja. Itt van egy zacskó szög, ha türelmed veszted, ha megbántasz bárkit, ezután majd ezt tedd. Menj a kerítéshez, fogj egy apró szeget, vezesd le a dühöd, mi bentről feszeget. A nap végén aztán számold meg, hogy hányszor borult el az elméd a mások bajától. Úgy is történt aztán, s a fiú megtette, minden újabb bántást szögelés követte. Első nap 37 volt a szegek száma, mint a fiú bevert a kerítésfába. Elszégyelte magát. Ilyen nagy szám láttán, s uralkodni kezdett indulatosságán. Napról napra csökkent a szeg mennyisége. Az volt csak a kérdés, hogy mikor lesz vége. Majd eljött egy szép nap a fiú életébe, mikor nem került sor új szögbeverésre. Megkereste apját, büszkén elmesélte. Nem került újabb szög ma a kerítésbe. És az apja így szólt. Mától másképp tegyed. Ha nem voltál dühös, húzzál ki egy szeget. Elszálltak a napok, szélnél sebesebben, s lásd csodát, a szegek is elfogytak csendben. Azután a fiú apja elé állott. Lelke lenyugodva nézte a világot. És a kerítéshez ballag az apja. Fiú büszkeséggel művét megmutatja. Édes fiam, mondja apa a fiának, amit tettél, előnyödre válhat. Szépen viselkedtél, tanultál belőle. Tudom, nem volt könnyű, s nem szöktél előle. De nézd, a kerítést mennyi jog borítja. Az emberek lelkét pont így nyomorítja minden veszekedés, minden dű és bánat. Nyomot hagy másokban. S bár van rá bocsánat, az okozott sebek mind-mind megmaradnak. Ne bánts szavakkal se, jegyezd meg magadnak. Változz előnyödre, tárd ki tiszta lelked, válj olyan emberré, kit mások szeretnek, mert ha így folytatod, lesz majd sok barátod. Szeretni is könnyebb, egyszer majd belátod.